Köszönöm szépen, jó estét kívánok, és külön egészségedre. Ezt kértem, ezt csinálni. Na, léptek, vagy mi van? Nagyon helyes. Ő annyira érzékel, hogy csak a vállára teszi az ember a kezét. Már úgy kész egyebek, és külön köszöntöm az én saját operatőrömet, aki most egy hölgy. És van ez az apró hirdetés, szia, hogy nem létező barátnőmet létezőre cserélnéd. Na, egy levél Hajós Andrásnak. Hát sejtettem, hogy... Minden héten megnézem a műsorukat, és nagyon jókat szoktam vidulni rajta. Ez rosszabb lesz. Az előző adásokban az általam mélyen tisztelt és elismert Hajós András művész úr... Na! Menjünk itt tüntetni! Egy hírre reagálva azt állította, hogy a sertések bármit megesznek, amit eléjük raknak, és nem zavarja őket, hogy milyen zene szól. Én ezen felbuzdulva betettem a lejátszóba egy Emin Rulez lemezt. Ekkor nemhogy elkezdett volna enni a malacon, de befutott az olsarkába, és addig visított, amíg ki nem kapcsoltam a zenét. Az állatorvos szerint sokkot kaphatott valamitől. Ugye, és uraim, Bajor Imre! Kámer János! Hernádi Judit! Alföldi Róbert! Hajós András! Farkasádi Tivadar! Biztos azért volt, mert CD lejátszóval így azt mondta, hogy mész innen, biztos. Nekünk is van, és én szoktam hallgatni. Nem, most a szalagom. Abszolút, nekem jó, is van, életem. Még a celofán is rajta van. Ne bedd le, mert elromlik. Mert meg akar verni! Adja jó! Ja nem, jó. Kérlek szépen. Mit csinálom? Mi van? Te így átadom? Én át. Mi van itt ma? Ne hajeskedj, közelebb vagyok a csajokhoz. Most mit csináltál őszintén, mondom? Hát vissza a rend, alkotmányos. Évek óta a műveleti területén jártottam. Mutass egy papírt, hogy te ezt jogosan vezeted. Ezt a nőt vigyék ki, és hozzanak egy másikat, unom. Jaj! Ne ronda vagy! Az a baj, hogy annyira meglepő, hogy te egy ilyen macsó állatnak mutatod. De szabadság. Ez a szabadság. Mi, hogy te azt képzeled, azt, hogy macsó vagy? Azt mondasz, amit akarsz. Azt mondasz, amit akarsz, de miért kiállnak úgy lenni? És az nem szabadság, hogy mi ezt nem akarjuk hallani? Nem. De, az nem. Is szabadság. Szerintem vízágyúzzuk meg. Szerintem mondjon le. Teddy, én csak annyit kérdezek, ez most spontán jött, vagy már reggel elhatároztad? Volt nálad már olyan, hogy egy ilyen átülő készülék magadhoz vettél reggel, vagy? De abban biztos lehetsz, hogy az, hogy a debil hívott reggel 6-kor, az meg lesz majd a bíróságon. Azt akarom mondani, hogy... Várj egy pillanattal, nem értettem az utolsó szót. A bíróságon az majd ki fog derülni, hogy a mobiltelefonon... Milyen bíróságon? Hát... Mától nincs bíróság, hát arra semmi szükség. Teljesen. Mindenki azt csinál, amit akar. Teljesen rendben van, egyet mondják, van itt kint egy kerítés, le kéne bontani. Nem ugrik ki. Hol van már az a kerítés? Jaj, jó. Hogy már nincs. Mi maradjunk, vagy egyedül tetszik menjünk, akarni? Állítsuk vissza, vagy nem? Hova? Ki? Nem tudom. Pedig... Vizáltok, nincs szükség. Teddy, nálunk Dunakeszin van egy ilyen beton alapú. Hát azért elájulnék egy ilyen szemüvegbe, ott... Azért az... Ja, már mint, hogy úgy szeretnék... Nem, hát ezt most sokan nem értik, hát a Jáksó, valljuk be, tényleg jogtanul ült itt a helyén, és elfoglalta azt az asztalt, ami, nem, ami bármelyikünk asztala lehet, tehát akinek kedve van, nyugodtan... Na de akkor én ide megyek, lelök le a székről, mert én vagyok a erősebb, akármit csinálok. Akkor mi van? Akarsz egy kicsit vezetni? Tényleg bevertem a lábam. Mi van? Megint menjek? Ez most mi? Miért adod át olyan? Mert nem tudom, olyan, hogy itt a legfiatalabb is. Jaj, nézz oda, add ide a szemüvegemet. Hát ez hihetetlen, hát itt Jézusom, itt van az internet. Mennyi az eredmény? Juci, nem azért ültél ide, hogy élvezd. Ja. Ja. Na, gyerekek, beköszönés után. Azt már elmondtam, néni kérem, tehát, hogy a... De jó,
Én viszont... A Jáksóval az lesz, hogy előbb-utóbb így jön-e arrébb, és kikerül a műsorból. Ezért vettem fel flitterest. Mi? De azt mindenképpen megjegyezném. De édes vagy. Na most mondjál, ilyen, nehézség, mondjál ilyen jó. Erre milyen pinás viccet hoztál? Inkább gyere vissza. Ugye? Egy viccet tudok, de azt nem mondom. Nem, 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 nem. Akarjuk. Jó, akarjuk. Hogy bemegy egy ember az orvoshoz, és a fején sapka van. És akkor azt mondja az orvos neki, hogy mi baj van, és akkor leveszi a sapkát, és ott ül egy nagy béka. És akkor azt mondja, hát mesélj, hogy mi a probléma, és a béka megszól, hogy látja, doktor, hogy mi nőtt a fenekemet. De ezt hadd kérdezzem meg, hogy mi volt béka az ember fején? Így már nem tudom, hogy itt ülök. Ez egy ocsmány vicc volt ott. De itt nem tudom, hogy ez semmi közöm nem, hozzá. Én azt ismerem csak, hogy a királylány megtalál egy békát, és így fogja, hogy te vagy az a béka, akit ha megcsókolok, akkor királyfivá változol. Nem az a bátyám, engem le kell s***ni. Azért az enyém kedvesebb volt. Igen, a Teddy meg egészen finom volt, szóval. Jani, azt hiszem, induljunk el arra a könyvtár megnyitóra. Talán nem mindenki értette, hogy itt miről van szó. Én egy párbeszédet szeretnék idézni nektek, szerintem a legpregnánsabban ezt fejezi ki, hogy mi történt és milyen színvonalon. Két idős hölgy beszélgetett a téren, pénteken délután. Én legyek a két idős hölgy? Uh-huh. Igen. Az egyik után a másik szólal meg, mert nekem... Nekem nincs... két idősnő hangod? Nincs. Nekem meg nem meri odaadni, és ez teljesen rendes van. Igen. Azt mondja, a katonák takarodjanak a téről. Inkább ti takarodjatok a téről. Te takarodjál, kommunista kurva. Kommunista kurva a kurva anyád. Ez két nő volt? Két idős hölgy, igen. Nem lehetne, hogyha ezt meg is értsük? Én értettem. De egyik mondta a másiknak, értem. Igen. Ez úgynevezett, ez egy olyan indulatlevezető terápia, és nem kell vizitdíjat se fizetni érte. Azt mondták, hogy ők szabályosan bontották el a kordon, tehát ezért semmilyen büntetés, vagy semmilyen, igen, büntetés nem érheti őket, mert hogy ezt már nem... gondolod, tehát, hogy nem sérült meg a... Nem. A nem. Csavar, amivel... Tehát arra gondolod, nem, hanem, hogy eleve a kordont, azt úgy rakták oda, hogy annak nem volt... hivatalosan... Törvény alapja. Nem volt törvény alapja. Ez két külön dolog, Júci. Hát egy igen. Csomó törvény van, ami nekem nem tetszik, hát és persze. Igazságtalanak tartom, akkor megszüntetem őket? Én nagyon szimpatikusnak tartom. Én például nem is fogok fizetni se villamoson, se gázszámlát, se villanszámlát. Annyira emberellenesnek tartom. Olyan életellenesnek. Olyan... Csak azért milyen az a polgári engedetlenség, amit ugye, hát amit egyáltalán képviselők csinálnak, az milyen? Egyszerűen ez mitől polgári? És egyáltalán milyen az a polgári engedetlenség, amit megszerveznek? Hát az... Olyan végtelen cinizmusnak tartom azt, ami ma történt, és olyan végtelen pofátlanságnak is tartom azt, ami ma történt. Vagyis ez körülbelül azt üzeni mindenkinek, hogy ha kedve van, akkor csináljon azt, ami... akar is, ami nem tetszik neki, hogyha törvényileg nem, nincs tisztább, vagy nincsen rendben, akkor is csinálja meg. Ezt jelenti, ezt üzeni, zűrzavart üzen. Zűrzavart. És bocsánat, még hadd mondjak valamit. Azt gondolom, hogy egy ember gondolhatja ezt, és csinálhatja ezt. Akkor még talán is gondolkozom azon, hogy fasz a gyerek, bocsánat. Ki? Mindegy. Ha egy ember csinál ilyet, de hogy így a úgy mindenkit úgy együtt belerángatva csinál, azt meg... Ja, hát Robi, és a legszebb az volt, hogy amikor elkezdték szedni, akkor azt mondták, hogy őnekik mentelmi joguk van. Amikor meg befejezték, azt mondták, hogy lemondanak a mentelmi jogról, mert így meg jó pofa. De nem érted? A mentelmi jogról kéne lemondani. Ja, jó, az rendben is van. Ezekben a hetekben nagyon kemény dolgok történnek
kórházakkal, iskolákkal, közigazgatásban, és itt nem lehet azt mondani, hogy valaki okos és úgy kell csinálni, rengeteg érdek, rengeteg vélemény ütközik, és az ellenzék dolga az lenne, hogy itt segítse az embereket, ellenőrizze a törvényeket, okos megállapításokat tegyen. Ehelyett megint van ez az állvita majd, fogunk ezzel vitatkozni, hogy mit csinál az a rendőrség, aki hónapok óta vagy meg van bénítva, vagy túlcselekszi magát, és megint másról fogunk beszélni, amikor hihetetlen fontos dolgok történnek. És egyetlen egy dolgot fölvetnék, utána nem véletlen, hogy ez azon a héten történt, amikor talán kicsit túl sokat is beszélt mindenféle fontos kérdésről a miniszterelnök az egyik televízióban. Azon a héten merült fel, hogy Schmidt Mária vezetésével itt valami szövetkezés történik, és nagyon érdekes dolog, hogy biztos beteg volt a Pokorni, de a Kósa is beteg lehetett, meg az Áder is beteg lehetett, meg a Rogán is beteg lehetett, meg a Schmidt Pál is beteg lehetett. Most van egy nagy járvány. Igen, tehát úgy tűnik, hogy nem mindenki vett ebben részt, és talán akkor lehet, hogy, és félve mondom azt, hogy Orbán Viktor talán rájött arra, hogy kétszer már nem tudta legyőzni a baloldalt, és lehet, hogyha ezt nem lépi meg, akkor a jövőben ma jobb oldalt se tudja legyőzni. Nem tudom, arra nem gondolt senki a földön, hogy ez az elnevezés, hogy ellenzék, ez a politikában és a parlamentben ellenzék. De egyébként nekünk, akik itt élünk ebben az országban, nekünk nem az ellenzékünk, őket mi megválasztottuk, és azt szeretnénk, hogy ne ellenzék legyenek, hanem segítsenek a mi életünkön. Nagyon fontos. A Kossuth téren hetek óta már rég nem a Fidesz volt. Azért azt, ami ott történik, sem lehet teljesen egybe mosni a Fidesszel, mert a Kossuth téren már rég egy radikalizálódott jobboldali árpássáv lengető kolbász fesztivál zajlik, és például amikor a béketüntetése, vagy nem tudom mi volt a Fidesznek, akkor ott nem nagyon volt árpássávos zászló, ami mondjuk egy ilyen szimbolikus jelzés annak, hogy melyik tömeg magát hogyan apostrofálja. És az Orbán Viktor miután már a Fideszben is jelzik sokfelől, hogy nem biztos, hogy ő kell, most megy az utcára azért, hogy akkor egyet keressen magának más híveket. Engem, mint az. És a Ferinek pedig kapóra jön, mert akkor ő viszont egybe moshatja ezt a Fidesszel, és ez így hömpölyög. Hogy ami a legfontosabb, hogy az a probléma ezzel, hogy tegyük fel, hogy én egy olyan ember vagyok, akit ez egyáltalán nem érdekel. Én normálisan végzem a munkámat, élek, eszem, iszom, kutyát sétáltatok a te környékeden, hogy ott kakíjon. Ennyit a normális. Ezzel azt akartam mondani, hogy le vagy szarva. Tehát normálisan működöm. Normálisan, nehezen, ugye mostanában egyre nehezebben megpróbálom a törvényileg előírt kötelességeimet, mint állampolgár teljesíteni. Na majd mi nem hagyjuk neki. És ehhez képest én azt látom, hogy az én országom vezető rétege, és most olyan szempontból beszélünk, ne beszélünk arról, hogy ide vagy oda, azt látom, hogy folyamatosan törvénytelenségeket csinál. Ez mit üzen nekem? De ez igaz. De azért, én szerintem azért nem kell aggódni, mert csőcselék az egyrészt mindig van, de az emberekbe bízni kell. Én tudom azt, hogy ha otthon ül a tévé előtt egy még oly jobboldali érzelmű, még oly Gyurcsány ellenes család, én tudom, hogy normális magyar emberek nem követik ezt a példát. Tehát nem kell attól tartani, hogy kimennek a Kossuth Lajos utcába. De nem ez a és baj. Akkor ők nem is az, szerintem sokkal. Hagyd mondjam sokkal rövidebben. Tehát nem lesz ennek. Az lehet, hogy te röviden mondod, de nekünk pörögnek az erreim. Várjál. Nálam rövidebben vagy magadnál. Foglald össze, Teddy. Az egész témakört. Bajrájt. Annyira hülye vagy. Nagyon jó. Nagyon jó. Nekem nem mondja, tehát én mondtam. 16 órát elől énekelnek az Istenek alkonyáig a Rajna kincsétől, és röviden elmondom akkor. Ne! De. A Nibelung gyűrűjének ezen elmondom a tartalmát, mert most na, jöttem rá. Na mi lett aztán gyűrűvel? Nem. Igen. Most jöttem rá. Akartam mondani egy mondatot, és ez a Nibelung gyűrűjének a tartalma, hogy törvénytelensége, nem lehet törvénytelenséggel válaszolni, mert akkor vége a világnak. Igen. Szép.
Egy francia audiovizuális központ kezdeményezése szerint lehetővé válna, hogy a mobilozók csengőhangként közismert politikai idézeteket töltsenek le telefonjaikra. Ki ennyire pervert? Franciák. Így tehát könnyen előfordulhat, hogy hirtelen De Gaulle tábornok, vagy Valéry Giscard d'Estaing, esetleg François Mitterrand szólal meg mellettünk egy váratlan pillanatban. Hát először gondoltam a patakvére, de hát mondom azt mégse. Most már mondjon le, az jó, az már... De már van. Van, mondjon le? Van, persze, csak... Mondjon le! Csak nem így? Hivatalosan. De mi ilyen, így csörög a telefon? Nem, igen, hogy mondjon le! Meg van a másik híres rövid, az elkurtuk. Olyan is van? Van. De ilyen, hogy fölhívlak, és akkor ez van benne. Ez van, ezt elkurtuk. Elkurtuk! Halló, szia drágám, szeretlek! Azt mondják, hogy ebben az országban hány darabot tudnék eladni a következő hirdetéssel, hogy jöttem, láttam, győztem, a kocka el van vetve, ez személyesen Julius Caesar mondja. Ki a túró az a Julius Caesar? Nem az. Tehát olyat árulni, hogy azt reklámozom, hogy ez személyesen a Julius Caesar mondja. Ja, értem. Sokan elhívják. Sokan. Ó, hát. Tudod, hány SMS érkezik? 80-as években csináljunk egy felmérés. Teljesen archaikus barokk kastély eladó. És ez hír volt, meg lennél lepve, hogy ömlenének az SMS-ek, e-mailek az RTL Klubhoz, hogy a Július Cézárt szeretnénk a szombatesti lázba látni, hogy táncolna esetleg valakivel. Menne. Gyerekek, a Győzike mesélte, hogy neki melyik... Győzike, na, és akkor megkérdezz, hogy Július Cézárba mennyit tudsz eladni. Gondolom, Bajrannak találkoztatok. Győzike azt mondta, hogy ő inkább az Augustus Cézár. Csináltam vele egy interjút. Kivel? Nem Győzikével. Mondod. Na végül is, hogy jöttetek ki? Egy mély interjút egy fél évvel ezelőtt. Mély egészen mély óra. Igen. Lejjebb már nem tudtak menni. Gratuláltam neki egy mondásához, ami nagyon tetszett, és tudod, mit mondott? Szabad, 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 szabad. Mondattal? Igen, arra már nem emlékszem. Arra már nem emlékszem, hogy mi volt ez a mondat, de azt mondta, hogy ez a legnépszerűbb csengő hangja. Mi? És kiderült, hogy ezt idézik ki csengő hangon az ő legnépszerűbb mondatait. Mi? Szeretem a bőröd illatát, nem ez? De nem dalolás volt, hanem hát nem, persze, nem dalolás. Beállnak mondott valamit a spejzba. Jó, hát én azért énekhangról ne beszéljünk, tehát azért más. Lehet, hogy megrendezem a Rómajos Júliát a Kiszállt Ündíves a Győzikével. Legalább a Lőrinc barátot az drága. Nem vagy elég népszerű. Nem azért, csak hogy... Egyébként vagy inkább a patikáriust, mert az... De ezt tudod, hogy nem hülyeség. Nem, nem, mi nem hülyeség? Végtelenül muris lenne, de jó lenne. Hát nem gondolod. Hát de. Hát de. Nem gondolod. Most ígérted meg, ne hülyeség. Nem ígérted, azt mondtam, lehet. Már a próbákra embertömegek áramlanak. Hát mi egy újságban összehoztuk a Jáksot, a Kiszelem, Tomás Júlia. Ugye? Nem újságban, én tévében is láttam. Élőben ott volt közel nálam. Bizony. Bizony. És nem igaz, hogy elfutottál. Mert közben láttam, van egy nagy vágás. Rajtam van egy nagy vágás. De ne, tényleg elfutottam. Kétszer a gangon körbe. Én meg a hülyeme fölmentem. Na, én nem akarok pletykálni, én csak annyit tudok, hogy valahányszor Lacit hívom, de nem kapcsolható, akkor a Tündét hívom, és akkor átadja. Szóval én nem tudom. Téged csupán csak téged akart féltékenyé tenni. Mit röhögsz? Hogy elképzeld? A gyerekünket, mi? Nem! Egy ilyen... Hogy elképzeld, hogy akkor így hazamennél innen, és így várna vacsorával. Ja. De a fogatok az hasonlít, úgyhogy ez jó. Foglalkozgatnál helyükre. Jani? Én egy hülye vagyok, én a Churchillről hoztam egy könyvet. De... Én vagyok a hülye, én kérek elnézést. Hallgatlak benneteket, ájultam. Nem, párbeszéd a kórházban. Megszületett a Jákso Kiszel pár gyermeke. Nekem ne mondja, miért mondaná nekem? És kérdezi valaki azt, és kire hasonlít, mi a másik nem mindegy. Ez nem igazság. Vannak ilyen kínos esetek, amikor az ember nehezen vágja ki magát. Nem tudom, hogy veletek megtörtént-e. Nem.
Aztán most valami alsónadrágos jön, nem? Hát abból kivágja magát az ember belőle. Határeset, mert konferáltam valahol, bementem a WC és kiabáltak, hogy menjek a színpadra fölkonferálni valami nagy operett primadonnát, és én gyönyörű világos nadrág volt rajtam, és gyorsan kezet mostam, és annyira siettem, hogy csúron víz lett a nadrágon. A kézmosástól persze. Van ilyen. Na most ezt nehezen... Te honnan tudod? Igen. Hát szokott kezet most ő is. Ezt pisilni nem, hát de legalábbis így. Ezt nehezen lehet elhitetni az első sorokkal, hogy én kezet mostam, ugye? Bemondani meg nehéz, mert akkor hátsó sorok is, ugye? És hogy oldottam meg a szituációt, hogy egy kicsit... Háttal konferálom. Azt mondtad, olyan művésznő jön, akitől én összepisálom magam. Keletkedik! Gyorsan kinyitottam a vízcsapot, és ide föl is locsoltam, hogy az csak nem hiszik, hogy... Mi? Tedikém, azt viszont ebbe igazad. Jó kiváltam. Azért ide föl már, hol? Ez körülbelül olyan, mint gimnazista voltam, és egy ilyen hétvégi budapesti kirándulás után bizonyos, hogy úgy mondjam, vadészakai nyomok maradtak az ember torkán. Vagy torkán, anyakán. Hát te kutyával találkoztál? Másnap a 17 évesen visszamegy az ember az osztályba, és hát világos, hogy mindenki kiszúr. És garbó, úgy, nem? De garbó. Olyan helyen volt, hogy garbó. A garbó, meg hát érted, nem lehetett. És én azt láttam ki, és ebben komolyan hittem, hogy elhiszik, hogy azt mondom, hogy megdobáltak pingponglabdával. Ez jó. Meg voltam győzni, hosszan gondolkoztam rajta, meg voltam győzni, hogy ez mennyire jó lesz, ezt el fogják hinni. És de nagyon csalódott volna, hogy nem gondoltál, mert nagyobbakat lehet ütni a teljesen, én mit adtam volna a gimnazista koromban, hogyha egy ilyen kalandal tudok másnap bemenni, én szívószállal próbáltam a saját nyakam kiszívni, hogy valami legyen már. Miért nem örültél neki? Arra büszkének kell lenni. Én meg fizettem azért, hogy kiszívjen. Mit mondod? Fizetett azért, hogy kiszívjen. Csokkal! Tényleg? Szervusz, Nacika, mit szeretni? Két piócát, köszönöm. Hát, mindegy. Mennyibe kerül most egy kiszívás? Jaj, de mazzabban. Nem, úgy értem a piócát. Akár 3 éven belül robotnővérek dolgozhatnak a kórházakban, jelentette be egy német szoftverfejlesztő cég. A nővérrobotok olyan alapvető feladatokat láthatnak el, mint a takarítás, az üzenetek átvétele és a látogatók kísérete. Emellett szétoszthatják a gyógyszereket, és lézeres hőmérővel képesek megmérni a betegek hőmérsékletét. És ha ki akarok kezdeni a nővére, mit mondok, hogy csókolom a vas kezét, vagy mit mondok? Bedugod a konnektorbe. Apukám, amikor kórházban volt, akkor úgy örült, amikor valamiért lehajolt egy nővérke. Előről vagy hátul, az mindegy volt. Kérdezed, ennek megnézed a golyós csapágyát. De tudjátok, hogy ő nekik nem kenőpénz, hanem akkor kenőolaj járok. Szerintem neki jobban fogják. Nem, robotdíjat fognak kiszámolni. Bádog doboz díj lesz. De a Molnár Lajos már hasonlították Darth Vaderhez, tehát ez... Igen? Hát igen, nálunk ebbe bevezetnék, a gazdamagot felújítanak, gyönyörű, olyan gyönyörű kórházunk lenne, hogy na. De a szegény kórházban majd kell vinni elemet a robotnövőbe, vagy... Szerintem nálunk beleraknák azt, hogy ezt ne csinálják rendesen. De ez milyen érdekes dolog, hogy ez valóban, hogy belegondoltok, a kórházakban a nővér személye az hogy ott vegy, az egy fontos. Olyan elképesztő, túlfűtött szexualitást ad a betegnek. Érdekes. Hogy én miért nem voltam kórházban még az életemben? Nem, de tényleg így, nem így a van? Én nem vettem észre ezt. Jó, de hogy állati, hogy borzasztó izgat, hogy valaki a fehér zokni, olyan, a minden van kis... Jó, hát egy infúzióra még gerjednél, hát. Olyan inger szegény környezet van ott. Szerintem az egyetlen emberek a kórházban, akik valahogy kicsit oldják azt az egész borzadályt, ami maga a kórház. Mert ő azt tudja mondani, hogy na, mit csinál, vagy miért mosolyog, vagy hogy van. Tehát az emberi vonal... Ketteske. Mert az orvostól az ember, most bocsánat, ez félreérthető volt,
az orvostól mondjuk reggel, amikor jönnek, ugye ez az ember szorong, mit fog igen. mondani, attól függök, hogy baj van, stb. Tehát az a az orvos az Isten. Igen. És a nővérke az angyalka, aki ide-oda rebben. De hogy mennyit... Nem lehet meggyógyulni emberi szavak szeretet nélkül. Igen. Már ennél csak egy jobb van. Na. Parancsolj velünk. A kutyák. Bizonyított, te hallgassál, most kutyák. Még el nem mondom. Bizonyított az, hogy a négy lábúakat visznek be nagyon súlyos operáció után. Igazad van, és hegyekben nagyon jó a kecske. Nagyon magányos. Vannak olyan kutyák. Akkor is elmondom az összes hallgassatok. A súlyos operáció után sok bizonyítottan sokkal gyorsabban gyógyulnak azok az emberek, akik ezek kiképzett kutyák, bemegy, és ráteszi a fejét, lehet simogatni, lehet tök szeretni. És egy kutya úgy nyal. Laci, éppen kezdett egy olyan szép vonulatot venni a beszélgetésre. Gyerekek. Ezt nem lehet, de komolyan mondom. Egyébként tényleg jó. Hogy minimális szép hang nincs bennetek. De hát hogy nem, de hát ettől még ez igaz. Mi? Most reklám következik, és utána folytatjuk a beszélgetést. Havonta több százezer ingyen óvszert oszt ki az önkormányzat New York bárjaiban. A városvezetők most arra készülnek, hogy saját kondomja legyen a városnak. A tervek szerint az óvszeren a város jellegzetes motívumai és a metró térkép is szerepelne. Akinek meg kisebb a szerszáma, csak egy megálló lesz rajta. Én is rögtön arra gondoltam, hogy fölvennék egy ilyet New York-kal, és akkor az lenne, hogy Empire State. Hát addig, a building az már volt. Empire State. Igen. Ez a dobozon lesz, vagy a... Dobozon mi értelme van? Hát van, aki a dobozt húzza fel. Kézzed, ez mi lesz, maga mit csinál? Silabizálok. Tényleg az ember így turistaként így azt mondja, hogy valaki segítsen rajtam, hogy hadd nézzem meg a metrót, hogy segíten, hogy valakire, hogy rá. Tudod, mi lesz New Yorkba? De fél, látod magad el, hogy így néz, és akkor nézed a metró térképet. Nem, most azt mondja, hogy csak a felhőkarcol, a kézed kapsz egy olyat, és ennyi van benne, a többi meg mondja, hogy nem. Nem. Jól van. Nem, csak hogy nem. Hogy mennyit foglalkoztál ezzel a problémával te? Hát elgondoltam, hogy nem fogom felállni. Úgy jössz, mész így New York és Budapest között? Te? Hogy megyek csak magán New Yorkba egy ilyen térképpel, ami így nyúlik, és... Hát, hogy valaki segítsen. Na de végül is megvan már a személy, akire... A térképtartó. Iránytű! Juci, oda mész valaki, hogy legyen szes, mutassa meg, és akkor így ízél. Ja, amikor... Kogutovic csak... Manó vagyok. Ez amikor az orvos Viagra helyett véletlenül vastablettát ír fel, és sikerült, felállt, igen, csak mindig éjszak felé mutat. Ingatlan spekulációtól tart, ezért változtatási tilalmat javasol a Schwab-hegyi Országos Gyermekszanatórium területére Pokorny Zoltán, a 12. kerületi önkormányzat Fideszes polgármestere. Horváth Ágnes, az Egészségügyi Minisztérium államtitkára, tessék? Ő az Ági. Kedvelem. Horváth Ágnes, az Egészségügyi Minisztérium államtitkára az Inforádióban azt mondta, nem kényszerítünk egyetlen egy beteget sem arra, hogy kizárólag a jó levegőre legyen bízva a gyógyulása. Hát látod, a Pokorny is beteg, ő nem is gyógyult meg ott a jó levegő. Na, hogy azt mondjam, nem tudod most menni a bontani. Beteg volt, beteg. Hát onnan viszik át most a kerítést, a Schwab-hegyre, és ott körbe rakják vele a kórházat. Ja, hogy azért kellett. Aha. Nem csak úgy. Jó, azt szerintem a legszomorúbb az egészben, és ez visszacsatol oda, amit a legelején beszéltünk,
hogy szerintem azért nagyjából azért mindenki tisztában van, hogy ez az egész egészségügyi működés nem maradhat így. De nem jó, nem a nem jó. Várjál már. Ugyanott tartunk, de a kerítésnél. Egy reform, tehát hogy abszolút változtatni kell. Csak olyan módon van az egész minden az életbe átpolitizálva, hogy senki nem hitt senkinek, mindenki minden rendeletre azt mondja, hogy az azért, mert az oda, hogy egy rossz ötletre nem az történik, hogy együtt a kormány, az ellenzék azt mondja, oké, ez nem jó, dolgozzunk azon, hogy hogyan tovább, mi a kiindulópont, hanem mindenki befeszül, mindenki védi már tök lényegtelen, hogy mit mondott, mi a lényeg, feszül, védi azért, mert az azt mondta, hogy nem, akkor én akkor is azt mondom, hogy igen, azért, mert az azt mondta, hogy igen, én akkor is azt mondom, hogy nem. Tök lényegtelen az, ami a dolognak a tartalma. Ennél a konkrét hírnél sincs arról szó, hogy oké, ezért meg kell szüntetni ezt a két intézményt. De akkor utána azok, akik rendszeresen ide járnak, ide viszik a gyerkőcöket, azok utána hova mennek? De figyelj, de most arról van szó, én nem akarok ebbe, fogalmam sincs az egészet. Ó, hát ki tudja ezt az egészet, senki nem tudja. De valóban arról van szó, hogy itt most kórházakhoz, illetve épületekhez próbálnak az emberek ragaszkodni, holott nem arról van szó, hanem arról, hogy a beteg gyerek meggyógyuljon. Mondjuk itt ez, hogy itt tényleg szép de a levegő. De speciális hely mind a kettő, tudom, hiszen tüdő, tudom. Tehát leveg, olyan levegőn van, nem életlen. Ház is, meg nem véletlen van ott meg ez a két intézmény, ahol van. Robbins ellen van egy nagy kertje? Van egy több holdasta? Hát ez az, hogy mindegyiknek különös módon mind a négy kórházban... Tudod, hány ilyen beteg gyerek van? Tudod? Nagyon sok beteg gyerek van, de nagyon kevés kórháznak van ekkora kertje, bassz meg. Annyiban vitatkoznék, ezt mint orvos szülő gyereke mondom, csak hogy árnyaljuk a képet, hogy egy, a Pokorni, ha ingatlan spekulációt sejt, akkor a Pokorni ki a második kerületben, vagy ott arra felé? Akkor ő ne sejtsen, hanem ha tud valamit, akkor mondja, ha nem tud semmit, akkor ne mondja. Ez az egyik. Mert különben ilyeneket, hogy ki mit sejt, én összesejtek annyi mindent, amennyit hát, kell. Mert okay, úgyse fogják kisebbi. Bevallani, hogy, kettő, hogy mit akarnak ezekkel. Az én fiamat például, amikor tüdő problémái voltak, akkor a Váci út közelében levő Madarász utcai kórházba kitűnően és szakmailag remekül és emberségesen meggyógyították. Hát ez is lehet. És ott meg azt láttam, igen. Hogy ott meg pénz kéne még berendezésekre, szobára, kisbútorra, nem tudom, gyerekjátékra. Tehát én tényleg nem tudom, hallani, de lehet, hogy igaz ezekkel, az. Ezekkel a kórházakkal, mit akarnak ezekkel a telkekkel? Hát most miért ne adják lehet, el, ha az a legértékesebb ingatlan? Kipróbálnak, hogy akkor, akkor az épület marad az önkormányzati, a telket meg eladják, de ezt nem tudom. Én voltam fél évig ilyen gyerekszanatóriumban, tehát pontosan tudom, hogy mi ez, de én úgy hallottam, hogy most nagyon kevés olyan beteg gyerek van, akiknek speciálisan ez kell. Tehát azért ebben lehet valami ráció. A Heimpálban is igen, van, a Nagyvárad téren, és ott is meg tudják gyógyítani a gyereket. Az a pár szülő meg, akinek ez a speciális kell, az teljesen normálisan kétségbe esetten ott persze. Áll. És azt mondja, lehet, akkor vigyem Szegedre, vagy nem tudom, nem tudom, de könnyen lehet, hogy fűtve van az a pár szülő, hogy tényleg máshogy nem gyógyítják meg, és az a pár ember fűti, akinek viszont ott ez egy munkahely, és ez fontos neki, hogy ott maradjon, holott azért mondjuk kellemetlen lenne, de át tudna menni esetleg máshova is. Egy paradoxont mondanék, hogy nagyon jó az, hogy mindig gyanakszunk, mert mindig gyanakodni kell, minden döntésnél gyanakodni kell, de az nem jó, hogy mindig gyanakszunk, és ez azért van, mert a 17 év alatt alig termelődött ki a politikában néhány olyan ember, akiben mondhatni vakon megbízunk. Hát bizony. Valami. Inkább úgy mondanám, hogy szakember. Hát olyan szakember, aki az államigazgatásban húzamosabb ideig dolgozik, na. És ha ő mond valamit, akkor nagyon olyan figyelsz a szabály. Mondok egy példát. Nekem milyen volt Kupa Mihály az adó dolgokba például. Mindig nagyon figyeltem a szabályra. Az a probléma, hogy ugyanígy, mint nagyon sok mindenben, vagy nincs, vagy rossz a kommunikáció. Tehát már most az történik, hogy az van bejelentve, hogy megszűnik az a kórház. És teljesen normális, hogy az oda járó szülők, betegek, öregek azt mondják, hogy és akkor hova menjek? Mit csinálja? Robikám. Tehát nem az történik, azt mondják, hogy az megszűnik, az osztály oda kerül, oda tetszik tudni menni. Tehát nota benne ez Robi, mondjuk feltételezni azt, hogy az egész átszervezés így át van látva, sajnos ebben nem nagyon bízom. Tehát rossz a kommunikáció, mert most arról szól, hogy megszűnik, nem lesz, nincs.
ismét meghívást kapott a vízilabda válogatottba Benedek Tibor. Naj, de jó! Igen. A közel 350-szeres válogatott Benedek két évi kihagyás után tér vissza a nemzeti válogatottba. A Domino BHS csapatkapitánya klubcsapatával eddig vereség nélkül, majdnem verekedést olvastam, vereség nélkül... Vízilabdába belefér. Vereség nélkül teljesített az Euroligában. Na én azt... Azt üzenem, hogy Tibikén meg lesz az a harmadik arany, úgyhogy semmi probléma de nincs. De eddig miért nem játszott a válogatott? Mert beteg volt. Ismerem a Tibort, egyfelől, másfelől pedig nagyon hasonlít rám, egy kicsit szebb talán. Kaptunk 7 darab. Büszke vagyok rá. Én is. Én is. De tényleg, kaptunk 7 darab VIP belépőt. Na, hova? A Kőér utcai sportuszoda. Érvényes a Domino BHS-e férfi vízilabda csapat. Mindig. És a Domino BHS-e póló női vízilabda csapat Kőér utcai mérkőzéseire. Bocsánat. Ja, se ide? Se ide. Köszönjük szépen! Tibikém, téged is szeretlek, de inkább a női nem menni. És van még egy dolog, hogy van nekünk, kérem szépen, egy labdánk. Egy ilyen labdánk, amely nem tudom így messziről mennyire látszik, de össze-vissza van írva, mert hogy ezek nagyon értékes autogramok. Aláírta mindenki a Domino BHS-éből. Tehát ez egy ilyen labdánk. És arra gondoltunk, hogy úgy egyébként is nagy verekedés lenne itt, meg kerítésbontás, hogyha egymás között akarnánk elosztani. Egyrészt, másrészt úgy is sokan kérdezik, hogy van-e itt igazán közönség. És most a közönségből valaki ezt megkapja, és én fogom ebben az urológiai jellegű edényben így megtúrni a neveket, és kihúz vagy akar más? De én akarom kihúzni. Az jó lesz. Te tartsad. Rendbenséges. Egyébként eddig, amíg kihúzzák, hogy... Micsoda? Nem, csak a Teddynek akarom mondani, hogy valami értéke is legyen ennek, amit mondunk, hogy micsoda fantasztikus győzelem volt az, amit a Domino. Én már tudom. Én azt hittem, hogy olasz a tévében kinyitottam, és azt hiszem a projektorral játszottak, valami 9-1-e vezetek, ami képtelenség a vízilabdában. Én nyomogattam, hogy rosszul látok. Világ legjobb, egyik legjobb csapat ellen játszottak. Doppelgés! Hölgyeim és uraim, akkor a kezemben tartott labdát nyerte, remélem itt van, akkor tegye fel rögtön a kezét, Mátyásné Sinkó Zsuzsa. Ott van. Nem látom. Na de! Hoppá! Yes! Gratulálunk! Egyébként nem olyan magától értetődő dolog a válogatottban játszani, mert például 10 eurós napi díjat kaptak a magyarok kint a kézlabda VB-n, és állítólag a spanyolok meg 1400 eurós napi díjat, ami úgy tudom egy hajszálat. 10 eurós napi díjat kaptak? Igen, tehát nem lehet megkövetelni hosszas felkészülés, meg évente 30-40 meccset játszani, tehát ez egy nagyon kemény dolog. De itt a múltkor szóba hoztam határon túli sportolókat, akiket nem tartunk magyarnak. A felvidékről... Erdélyből és a Vajdaságból is áradnak a nevek. Nincs idő, csak néhányat felsorolok, akikről nem tudom, hogy te tudtad például, hogy a Szabó Katalin, aki 4 aranyat nyert Los Angelesben, tornában. Négyszeres olimpiai bajnok magyar tornász van. Román nemzeti színekben. Hogyne azt igen, tud, de azt van tud. Egy Szabó nevű futónő, aki egyébként azt is tudta. Románnak tartja magát. Akkor a Palatinus Szerzsi, a Kolpa István, a Harangozó István, ezek pingpong világ és Európa bajnokok. Őket nem tudtam. Mester Gyula, röplabda olimpiai bajnok Sydneyben. A Petkovics Montreal olimpiai bajnok, a mamája magyar. A Bugári, mert diszkosz világbajnok. Hogyne. Német Szilárd. Német Szilárd. Hogy? Német Szilárd. 5 évet húzott. Szilárdanta. Igen. Midesz valóban 5 évet húzott, és annan beszámolunk, és ő az első osztály, a másodosztályok közben az első osztályban focizott. A Gőg és a Móder, azok kicsodák. Gog és a Magog. Nem. Csehszlovákiával Európa-bajnokságot nyertek futballba, és számtalan ilyen nagyszerű sportoló van, és mi lenne, hogyha összegyűjtenénk őket? Hát gyűjtsd! Tessék? Jó.
Köszönöm szépen, akkor annyit mondanék, hogy holcipő.hu, először mondom ezt a dolgot, akkor a honlapunkon elkezdem összegyűjteni őket. Természetesen határon túli segédlettel is. Megmondom, hogy miért csinálom. Egy új iviv. És gondolj bele, a fekete pákon magyarnak vallja magát. Attól, hogy én büszke vagyok, a 14 Nobel-díjas közül 3-an voltak magyar állampolgárok, akkor nem lehetek a másik 11-re büszke azon a címen, hogy ők fölvetik az amerikai állampolgárságot. Tele vagy idővel, legyél büszke. Arra vagy büszke, akire nekem egy nagyon szépen. Én csak erről beszélek. Hát én csak erről beszélek. Nekem mindig az jut eszembe a három magyar Nobel-díjasról, hogy akkor kaptak Nobel-díjat, amikor innen elmentek. Akkor az sajnos nekem ez jut eszembe róla. Itt maradnak, nem biztos, hogy Nobel-díjat kapnak. Kik ezek a... Tessék! Hogy kik ezek a magyarok, és akkor ő nekik meg lehetőséget kell adni, hogy ennek örülnek, vagy nem. Egy kis piros pont. Tessék, Kolumbusz, Kolumbusz milyen nemzetiség? Magyar volt, magyar Kolumbusz Kristóf, magyar volt. Máté Szalkáról indult el. Ennyi, magyar volt. De magyar, a Kolumbusz Kristóf velencei volt. Velencei magyar. Ha van olyan. Még emlékszem, Kolumbusz Szarszul lejárt a tedélyéket. Nekem volt egy haverom, az Kolomnak hívták, kérdezte is tőle a... Belemegy a busz! Belemegy a busz! Annyira egyes! De most... Oda ment! Most nem a Kolomborról beszélek, aki a falk még sának ad évig. Tudom, a Béla, ugye nem az, hogy a Jucinak volt a vőlegen. Itt a falk mi sem. Nem, a Jucinak volt egy dal, hogy úgy úszott Stollár Miki ide-oda. Stollár Miki a vízicsoda. Az be volt tiltva, de volt tiltva a rádióban, mert a Stollár Béla, nem tudom, az elvtárs volt. Igen, nem valaki, mondott komolyan. És miért nem lehetett a rádióban játszani. Fogalmam nem volt róla, hogy ezért nem játszik. Pedig ez milyen jó szám volt. Igen. Na, bocsáss meg, bocsáss meg. Teddy, ne, fejezd be. Attól, hogy a Kolumbusz Velencében született, és a Izabellának meg a Ferdinándnak találta meg Amerikát, attól Hispánia és Velence is büszke lehet rá, én csak ennyit állítok. De, nem jó, de akkor nem mondjuk azt, hogy ilyen névált, vagy olyan névált, legyünk mind a két országban nagyon büszkék rá. Vagyunk ezt rá. Görögországban 55 apáca szökött meg adóssága törlesztése elől egy kolostorból. Az apácák titokban egy kötödét üzemeltettek, amely 10 éven át nyereséges is volt. Az 55 kivétel nélkül Máriának hívott apáca ruhái az európai divatbemutatók sztárdarabjai voltak. 25 üzletnek szállítottak termékeikből, és a befolyt pénzből divatbemutatókra utazgattak szerte Európában. Én bírom. Én is. És akkor még a fekete miségről nem is beszéltünk. Ott kézi munkáztak titokban. Mutasd meg, Juci, hogy a kézi munka hogy van. Mutasd meg. Tessék, mutasd meg. Mi? Kézi, kötöttek. Juci, te kötöttél életedben? Kötöttem. Vagy hímeztek. Nem mondod. Aha. És be is fejezted? Be, és hihetetlen kimerültem. Azt hogy hívják, amit... Három pulóvert kötöttem életemben. Amit horgolsz. A horgolás az más. Nem. Amit horgolsz, az milyen anyag vagy, hogy... Fona. Mit tudom én, Cérna. Cérna, nem tudom. Csipke. Mohel vagy? Mohel. Én kérdezem, hogy ezt hogy kérdezem. De miért érdekel téged? Mert ugye arra gondoltam, hogy ugye ennyi órákig baszkódik az ember ezzel a... Nem, neki kézi kötő, neki gépük volt, ilyen kötőgép. Egyébként a kézit én is jobban szeretem. A gépi az úgy ütöget. Nem szeretem. Ezzel gondolkodtam, hogy például most vannak ezek a reform elképzelések, ugye? És ez egy ilyen pejoratív szó, hogy megszólítások. Uh-huh. Ja, néha jó az, ha megszólítás. Pedig nem minden, értelemben egy negatív szó az, igen. Nem? Nem értem, hogy hogyan ide az étterem. A Jáksót értem, de téged nem. Nem étterem, hanem... Én értem, igen. Mi? Ja, értelem? Értem, minden szavadat értem, de ő egy rendező. De azt mondod, hogy nem minden étteremben. Nem, ha megszorítják, akkor vértelen. Annak semmi értelem. És végül is ezek az apácák magyarok voltak, vagy miért? Nem. Miért van erről most szó? Görögországban volt, most mondta. Attól még lehet magyar. Van, ja. Magyar. Akkor büszkék hát Máriának hívták, értem. Oda van írva.
Kolostorban van azért magyarok, mert Görögországban eleve nincs ennyi ő betű, hát engem nem vernek át. Kolostorban van népsőolvasás? Nem tudom, nem voltam még. 55 mája. Mária. Hát ennek a hírnek a valóság tartalmát... Egyelő a nullával. Nem, nekem tetszik. Egy hát komplet filmforgató tetszik. Ez egy komplet filmforgató. De nem, de ez tényleg... Júci, belőled Mária nem lesz a büdös életben. Nyugodjál. Jött az APEC, azt mondta, Isten fizesse meg, mondták. Nem, ugyanis van, ezt úgy hívják nagyon szűz. Jól ment nekik, nagyon jól ment nekik, és akkor ők fölvettek nagy kölcsönt, és új kötőgépeket. Egyet hadd kérdezzek meg, Júci, ha titokban volt a kötőd, akkor hogy vettek föl kölcsönt? Ez egy nagy kérdés. Uzsora kamatra. Nem tudom. A másik szerzetes rendtől. Mi van? Te ennyi Mária nem lehetnél, hát te. Tényleg, és azt mondja, tényleg hülyeség ez. Azt mondja, hogy most látom, azt mondja, hogy neki ide-oda utazgattak divat bemutatóra, szerte Európa. Ezt nem vették észre. Azt hitték jelmez. Ja, ez hülyeség. Megjegyzem. Ez az egész hír nem is igaz. Zolánda, hogy ment a Mária. Most jöttem rá, be vagyok csak. Ennyit értettem. Mondjátok meg Máriának, szeret. Az nem az? Nem. Júci, most már annyira be vagy rúgva, tényleg egyszer szemben. Ne mondjál! Vedd le a parókádat, menjél, most már nem. Egyszer beszarnál, ha tényleg levenném. Egy kisebb csoport 133 napja tűnt egy Gyurcsány Ferenc ellen Debrecen főterén. Vezetőjük elmondta, ha kell, ezt 2010-ig naponta megteszik. Azok közül viszont, akik Gyurcsány budai háza után Hiller István budai házához vonultak tüntetni, sokan nem hitték el, hogy a romos 6. kerületben lakik az oktatási és kulturális miniszter. Kibékel. Azt az igazi, őszinte csalódott arcokat gyönyörű volt este televízióban. Szóval teljesen ilyen kis... Nem csak Ernővé változtak. De ki? Hogy, hát ezek a tüntetők, akik mentek, hogy akkor ő is üzé. És elmentek a Hiller lakásához, aki tényleg a 6. kerület. És ott így olyan kis arany, olyan kis szomorú. De komolyan, így teljesen zavar, így zavar. Így lement a hangjuk, nem is itt lakik, biztos. Szóval teljesen elment belőlük minden. Annyira nem tudtam, hogy... Mennyire látszik ez, mennyire elárulja, hogy tulajdonképpen mi a baj, hogy itt alapjában véve az irigységről van itt szó. Szép. Megmondom, mi lehetett a baj, hogyha elmennek a Gyurcsány házához, vagy a, nem tudom, a Kóka házához, akkor az egy jól körülhatárolható ház, és akkor az ellen tüntetek. De most képzeld el, hogy itt van egy lepukkadt bérház, és én a második emelet 4-en tüntetek, tehát nem magának... De várjál, de jön ki a Gizi néni, jaj, de jó, hogy itt tetszenek lenni, végre történik valami. Aranyoskám, jöjjön holnap is, olyan jól elbeszélni. Hát nem, hát ez így történik. Az jutott eszem, hogy attól azt mondod, hogy jól körülhatárolt, a Darálnak van egy állattörténetek, kutyás malacson, de hogy... Hogy élt a Darál, volt két kutya, ezzel mindig mentek sétálni ugyanazon az úton, és egy bizonyos kerítésnél, egy háznál, ott is volt bent két kutya, és a négy kutya a kerítésen keresztül minden egyes nap majdnem széttépte egymást. Konrád Lorenz. Lorenz, igen, nem se Darál, bocsánat. Igen. De ezt te ismered? Ilyen típus vagyok. Mondd tovább, kérlek. Mondtam, hogy meg fogjátok szeretni. Nőttél a szememben. Parancsa, kérlek. Hogy, de... Jól válaszik, köszi. Én köszönöm. Na, és akkor egyszer csak mentek ugyanúgy sétálni, a négy kutya a kerítés, majd nem tudta a négy kutya, hogy a kerítést felújítják. És csak a fél kerítés volt meg. Utána simán egymásnak lehetett volna és az történt a négy kutyával. És mindig visszamentek oda, ahol volt kerítés. Ez jó. Jó. Akár egyetért vele a hajós Andris, akár nem, az állatoktól sokat tanulhatunk. Az igaziaktól. Parancsolj! Például azt is megtanulhatjuk az állatoktól, én ezt tanultam meg, hogy nem tartanak például az állatok embereket az odvaikban. Én egyébként rengeteget beszélgetek az utcán a kutyákkal. Nézd, Tedi,
ez a te állapododban teljesen normális. Most azt hiszitek, hogy ez vicc, és mindig nem. Egyetlen kérdésem van hozzájuk, hogy a főnököd vagy a társad. És a kutya megválaszolja, és ez érdekel, mert azokat a kapcsolatokat szeretem, amikor társak. Amikor valaki azért ad kutyát, hogy legyen egy beosztottja, azt nem szeretem. És beleszokott szólni a gazdája, és akkor mindig szoktam mondani, hogy nem magával beszélek, nem hülyeskedek. Az egyenrangú társ, igen, azt szereted, és az egyenrangú társunkat azt például a nyakán így megkötözzük, és húzzuk magunk után. Nem, én láttam, hogy te hogy gyerek mondjam neked, az ujjára karikagyűrűt húzzunk. Én sose húztam a kutyát, ő húzott engem. Andiska, de miért vagy te? Nem, nekem se állandóan ti hozzátok föl. Nem szeretni, nem érdekel. Nem ér, nekem is volt kutyám, papagájom is volt, neki ment a lexikonok előtt az üvegablaknak. Leesett. Utána volt hörcsögöm. Az bemászott a frigider mögé, és fölragadt a falra, előről megsült, hátulról megfagyott. Utána volt kismacskánk, az rámászott, amikor az anyám felmosott, és az egész parkettát végig karistolta az ujjával. Utána volt kiskutyánk, az kikerült a nagymamához, volt egy jó ebéd, vagy nem tudom, valahol elment a szomszédokba. Utána nem volt semmi. Én akkor beláttam azt, hogy a szerencsétlen kis állatokat kiragadjuk az ő élő környezetükből. De nem lehet, hogy csak veled van probléma. Velem? Igen, hogy te és az állatok nem. Mert már ezt eleve érz egy hörcsög is, inkább megfagy, megsül, mint hogy veled éljen az életét. Lehetséges. Én csak azt mondom, hogy ne bántsatok engem, figyelj, amiért nem szeretem, kötelező szeretni az állatokat. Példát. Én tiszteletben tartom, hogy te nem szereted az állatokat, te tarts tiszteletben, hogy én szeretem. Jó, de szerintem akkor is hülye vagy. Jegyet rendeli a 061-788-54-01-es telefonszámon lehet, a 1117 Budapest Sopron út 40 az, amit címünk, a Teletex 637-es oldalát nézzék meg, a 7.rtlklub.hu az egy e-mail cím, és a www.rtlklub.hu az pedig egy weboldal, legyenek olyan szívesek megnézni. Találkozunk egy hét múlva, köszönjük a figyelmet, a viszontlátásra!